Az alapszakasz lezárt távol elérkeztünk az idei bajnokság kupa küzdelmeihez. Nem lehet más célunk, mint hogy megszerezzük a 10-et. Felejthetetlen tavalyi emlékek után mindannyian szeretnénk egy ugyanolyan hétvégét kreálni Budapesten, mint ami volt az Debrecenben. Szeretnénk a szurkolóinkat, szeretnénk a szurkolói embereket boldoggá tenni a 10. kupa győzelmünkkel, de ez még nagyon-nagyon messze van. Ugye az idei kupa lebonyolítás merőben másabb, mint a tavalyi volt. Egy kupa selejtezőt játszunk szerda este 6 órakor itt a Tiszaliget arénában a zalaegerszegi csapat ellen. Az Etével eddig 3-szor találkoztunk, idén egyszer az edzőmeccsek során és 2-szer az alapszakaszban. Mind a 3 találkozó igen paprikás volt és nüanszokon múlott a győztes kiléte, úgyhogy egy igen nehéz találkozóra számíthatunk. Annak ellenére, hogy az utolsó 2 fordulót az Ete vereséggel zárta az alapszakaszt, biztos vagyok benne, hogy 100%-ig motiváltak lesznek, és szeretnék a kupában javítani, de mi vagyunk az olajbányász, mi itthon szeretnénk kiharcolni azt, hogy ott lehessünk egyáltalán a tüskecsarnokban, és az, hogy a kupa 4-es döntően mi fog történni, arról még most nem szeretnénk beszélni, először vegyük együtt közösen győztesként az első akadályt.